Hej, jag är Patricia. Den är mormor. Hon vill inte ge sig när hon sover. Och därför, hon ska inte sova. Kolla. Mimi, azonnal hozd ide a cigarettámat vissza, a párnámat hozd vissza, és oltsd le a villanyt! Most azonnal! Na megállj, Mimi. Megállj, hogy ezt úgy megbánod, hogy te még olyat nem kaptál ebbe az életbe, tudod? Többet nem figyelmeztetnek. A mai nappal betelt a pohár. Tesznek róla. Nem lesz figyelmeted. Nyugodj meg. Nem fogod csinálni te velem ezt, amit csinálsz állandóan. Nem elég, hogy aludni nem tudok, pihenni nem tudok, hogy állandóan ég a villany, még ellopod azt is, ami az egész. Szégyeld magad. Azonnal add vissza a cigarettámat. Figyelj, ne Tiri, így folytatod, hazaküldöm a barátodat. Oké, itt a cigarettád. Várjál, valahol ide dobtam. Várjál, ne menjenek közelebb. Mit van? Hogy mered elvenni még a fejem alól is? Jó van! Mit van? Egyet azért akarok. Egyet adjál. Akarni, tripla villanyszámlát. Nem tudok pihenni a kurva éjszakai feszlék miatt. Jó van. Nappal lábműhegyen kell járkálnom. Tetejére meg még kilopod az izét is, a fejem alól ellopod. Úgyhogy nagyon vigyázz magadra, ez egy utolsó figyelmeztetés. Több figyelmeztetés nincsen. Meg fogod bánni a viselkedésedet. Oké. Önöket nyugodtan. Elegem van.